A legismertebb és legsikeresebb magyar divattervezőnő nem csupán megélt vagy átélt különböző történelmi korszakokat Magyarországon, hanem számos egykori közéleti személyiség az ő ruháit szerette volna viselni. A hazánkban zajlott eseményektől függetlenül elláthatta a friss divat legjavával az embereket a horthy korszaktól egészen a Kádár rendszer közepéig. Ebben a videóban megismerhetitek Rothschild Klára, a divat királynő életét, aki a hazai haute couture, vagyis az egyedi tervezésű, a megrendelő számára készített ruhák világában alkotott maradandót. Tartsatok velem! Rothschild Klára 1903. február 22-én született Budapesten. Nevével ellentétben semmilyen rokoni kapcsolat nem fűzte a világhírű bankár famíliához. Rothschild Ábrahám zsidó női szabómester és Pirer Regina szabásznő harmadik lányaként jött a világra. Ábrahám és Regina már az akkori Korona Herceg utcában, vagyis a mai Petőfi Sándor utcában vezettek egy rendkívül forgalmas női szalont. Klára az évek során, ahogy nőtt, egyre több feladatot kapott a családi vállalkozásban. A szabászat egyik legfontosabb teendője az új divat megfigyelése volt, amihez Rothschildéknek rendszeresen ki kellett utazni Párizsba, és az ott szerzett tapasztalatokat beépíteni a szalon kínálatába. Pontosabban leutánozni azt. 1916-ban váratlan törés lépett Klára életébe, amikor a szülei elváltak. Édesapja ugyanis beleszeretett a szalonja legügyesebb szabásznőjébe, akit utána rögtön feleségül vett. Édesanyja egy külön ruhaüzletet vezetett innentől a Váci utca 69-ben, amivel inkább a főváros középrétegét igyekezte kiszolgálni, míg édesapja a maga elit szabóságát továbbra is igyekezte egyben tartani. Klára az apja mellett maradt és az elit szalon ügyintézője lett úgy, hogy mindössze 6 osztályt végzett, nyelveket nem beszélt, mégis hamar beletanult a családi szakmába. 1930-ban egy váratlan esemény árnyékolta be Rothschild Klára karrierét. Somogyi Pál Károly, a korszak egyik hírhedt aranyifjúja, a párjának, Záhonyi Gréta színésznőnek készítetett ruhákat Klára apjának szalonjában. Somogyi viszont még nem fizetett, ezért Klára személyesen ment felkeresni a magát gazdagnak mutató férfit, akihez bekopogtatott a bérlakására, hogy szíveskedjen rendezni a számlát. Somogyi indulatos szóváltásba kezdett vele, majd brutálisan megverte a nőt. Záhonyi Gréta megpróbálta ezt megakadályozni, de Somogyi a falnak lökte őt, a szemtanú férfiak pedig csendben végignézték az esetet. Rothschild Klárát olyan lelki trauma érte, hogy aznap a történtek után megpróbált egy nagy adag altatóval öngyilkosságot elkövetni. Hónapokig tartó pszichiátriai kezelést kapott, majd kártérítési pert indított Somogyi Pál Károly ellen. 1931-ben férjehez ment Glückstahl Pál utazóügynökhöz, aki különféle szövetekkel kereskedett. Gyakorlatilag a szakmából ismerték meg egymást. Rothschild Klára számára végül jól jött a botrány és az abból kapott kártérítési pénz. 1934-ben így nyithatta meg saját önálló üzletét, a Deák Ferenc tér 3-ban, a félemeleten. Mindamellett, hogy hatalmas szakmai tapasztalatot szerzett a szülei mellett, a botrány országosan ismertté tette. A sikerét a jó kapcsolatteremtési készségeinek is köszönhette, amivel hosszú időkre megalapozta életpályáját. Minden évben kilátogatott Párizsba, megfigyelte a divatházak modelljeit, és a legtöbb öltözetet lemásolta vagy adaptálta az ott látott megoldásokat, és kollekcióját az ezekből merített saját kreációkkal bővítette ki. Tudta, hogy önmaga bebiztosítására a szalonnak olyan arisztokrata húzónevek kellenek, akik ha nála vesznek ruhát, mindenki majd hozzá akar majd jönni. Így csábította be gróf Edelsheim Gyulai Lipótnét, az előkelő társasági élet kulcsfiguráját. Annyira elbűvölte a grófnőt a kínálat, hogy mind a 4 lánya később Rothschild Klára ruháiban ment férjhez. Ezek az esküvők, mivel rendkívül népesek voltak, megint csak nagy hír lett abból, hogy a mennyasszonyi ruhák honnan valók. Az esküvőkről így aztán később felkeresték a szalont a jómódú arisztokrata rokonok. A szalon a II. Világháborúig az egyik legelitebb és legismertebb divatközpont lett a Magyar Királyságban, ami annak is volt köszönhető, hogy a sok siker mellett Rothschild Klára saját maga is terjesztett városi legendákat a szalonjáról és a vendégeiről. Ami bizonyos, hogy az 1930-as évek második felétől elkezdték előzönleni a szalont a világhírű külföldi megrendelők. Ilyen volt Louis-Joseph Cartier, a francia ékszerész felesége, gróf Almási Jacqueline, valamint Farouk egyiptomi király édesanyja Nazli,
és az egyiptomi király leánytestvérei. 1937-ben harmadik Viktor Emánuel olasz király, amikor Budapestre látogatott, az arisztokrata hölgyek külön ebből az alkalomból Rothschild Kláránál készítették el új ruháikat. 1940-ben Horthy István, Horthy Miklós kormányzó nagyobbik fia, amikor feleségül vette Edelsheim Gyulai Ilonát, a saját tervezési toalett, amit a mennyasszony viselt, megint csak Rothschild Klára munkája volt. Az esküvő előtt a kirakatba lett kiállítva a teljes mennyasszonyi ruha. Akkor a tömeg jelent meg napi szinten megbámulni a kormányzó mennyének öltözékét, hogy külön rendőri felügyeletet kellett biztosítani mellé. A zsidó üldözések elől úgy tudott megmenekülni a még életben maradt családtagjaival, hogy gyakran kereste fel Raoul Wallenberg svéd diplomatát, aki menleveleket adott neki, valamint a saját házát csillagos házzá nyilvánítatta. Férje 1944-ben hosszantartó betegségben hunyt el. A szalon egészen Budapest ostromáig működött, majd a harcok elálltával a munka folytatódott tovább. 1949-ben a Rákosi diktatúra államosította a divatszalonokat is, így Rothschild Klára rövid ideig biztosítási ügynökként dolgozott. Felkereste Bognár József belkereskedelmi minisztert, aki segített neki az új rendszer, az új korszak igényeinek megfelelően elősegíteni számára azt, hogy újra a divatiparban tevékenykedhessen. Az 1950-es években így szép lassan újra elindult egy szalon, amit Klára vezethetett. Ez lett a különlegességi női divatszalon, amit 1956-ban emlegettek először a hazai lapok, de már 1954-ben a Nők lapjában is kritikával illették a ruhákat viselő modelleket. Olykor különlegességi női ruhaszalon alakban írták a szalon nevét. Az érdekes az egészben, hogy ugyanazt a versenyelőnyt vehette vissza, mint amivel a II. Világháború előtt is rendelkezhetett Klára, csak innentől a Kádár korszak hatalmi elitjét kellett kiszolgálnia. Rothschild Klára tudta, hogy az új politikai vezetés feleségeinek és lányainak ugyanúgy kell korszerű divatnak megfelelő öltözet alkalmi megjelenésekhez, így Kádárig bőven el tudták fogadni azt a tényt, hogy az országban mégiscsak lesz egy divatszalon, amit éppen állami kézen tart egy kiváló divatszakértő, Rothschild Klára. A kádári alkú az ő esetében az volt, hogy mindent biztosít az állam neki a szalon működéséhez, cserébe ő töredékáron, pontosabban harmadáért, negyedéért megadja azt, amit Párizsban az emberek nagyon magas áron tudnak megvenni. Állami pénzből évente kétszer látogatott el Párizsba a divat nagyházak kínálatát megtekinteni, és mivel nem beszélt semmilyen idegen nyelvet, tolmácsot fizetett maga mellé. A friss párizsi kollekciók vonásait szóban olyan jól körül tudta írni munkatársainak, hogy a varró műhelyben azonnal tudták, Rothschild Klára egész pontosan mit is szeretne készítetni otthon a megrendelői számára. Minden remek mű, aminek örült, Wunderschön felkiáltással ünnepelte, ugyanis habár nem értett németül, de a Wunderschön kifejezést így hallotta külföldi kollégáitól, ha épp egy munkát dicsértek. 1956-ban jelent meg első divatjelentése az Ez a divat című folyóiratban. A Kádár korszakban megszervezett első női szépségversenyen zsűri elnök volt, majd 1958-ban részt vett a brüsszeli világkiállításon, ahol a kollekcióját bemutathatta a széles közönségnek. A divatszalon nevét 1969-ben a nemzetközi felismerhetőség jegyében megváltoztatta Klárára, amit a kádári rezsim elnézett neki, ugyanis a korszakban senkinek a nevéből nem lehetett márkanevet alkotni. Ide járt különleges egyedi tervezésű ruhát varratni magának Kádár János felesége, Tamáska Mária, aki drap, barna vagy sötétkék színű kosztümöt csináltatott magának egyszerű varrással. De megfordult Kláránál még Gábor Zsazsa, aki egy urbán legenda szerint nem akart fizetni a ruhákért, de Amerikába visszatérve azt híresztelte, hogy Budapesten alaposan becsapták őt. Járt a szalomban még Honti Anna, Váradi Hédi, Sota Irén, Darvas Lili, Halász Judit, Kovács Margit keramikus, gyakran visszajáró külföldi vendég volt Jugoszlávia vezetőjének, Josip Broz Titónak a felesége, Jovanka, akinek saját próbababája is lett az üzletben, hogy Budapestre már csak akkor kelljen jönnie, amikor átveheti a ruhát. Klára jóban volt a nővel, de nem beszélték egymás nyelvét. A divattervezőnek volt egy fekete uszkárja, akit cigánynak nevezett el, de gyakran csak ciginek becézte. Miután a kedvence elpusztult, Jovanka ajándékba adott neki egy fehér uszkárt, amit Vognak, becézve csak Voginak hívott innentől. A keleti blokk sajátos divatközpontja lett Klára divatszalonja, ami Budapestből megalkotta a szocialista Párizst, és jelentős mértékben erősítette ezzel az országimást, ami kialakult kis hazánkról a korszakban. Évente kétszer tartott divatbemutatót a Gundel étteremben,
de olykor divatsereg szemléket is tartott több helyszínen. Rothschild Klára valamennyi ruhájában a CR monogram volt megtalálható, manökenjei pedig kizárólag olyan nők lehettek, akik Klára régi vágású életfelfogásából illettek az úrilány megnevezésre. A divattervező nem volt tehát elkötelezett nyugatkedvelő, de nem is rajongott sem a Horthy rendszerért, sem a későbbi szocializmusért, amit Rákosi vagy Kádár úgy hangoztatott volna. Életpályájában a régi pesti divatszalonos elvek érvényesültek. Ahogy a régi pesti szabók ellesték a sikeres remekműveket Párizsban, Rothschild Klára így vitte mindig haza a nemzetközi divat legjobbjait és másolta le őket minőségi alapanyagból, töredékáron. Sikerét beárnyékolta, hogy az első öngyilkossági kísérlete óta a traumái időnként a felszínre törtek, és ha ide kimerültség érte, akkor újra és újra megpróbált végezni magával. Idős korában is divatosan igyekezett mutatkozni. Naponta járt fodrászhoz, fűzőt hordott, és Chanel stílusú kosztümöt viselt. Egyedi tervezésű szemüvege volt, és megjelenésével igyekezte mindig felhívni magára társaságban a figyelmet. Humoráért mindenki oda volt, vendégszeretete pedig messze meghaladta a szocialista minimumot. 2 hetente kártyázni hívta magához a barátait, gyakran járt lóversenyekre, és szinte mindig fogadott egy lóra. Saját Dunára néző tetőtéri terasza volt, ahol a külföldi vendégeit látta szívesen márkás szeszes italokkal, elképesztően finom ételekkel, amiket Budapest legjobb éttermeiből hozatott. Beszédmódja viszont rendkívül primitív volt, ami miatt az emberek vagy nagyon kedvelték, vagy nagyon utálták. 1971-ben Losonczy Páltól, az elnöki tanács elnökétől vehette át a munkaérdemrend aranyfokozatát. Ugyanebben az évben Klára a divatszalon mellé butikot nyitott, amivel megnyitotta a kaput a magyar átlagemberek felé is. 1974-ben volt egy sikertelen fogbeültetés sorozata, ami miatt fájdalmakra, gyulladásra panaszkodott. A fogimplantátum kilökődött, kiszedéséről viszont hallani sem akart. Utolsó divat bemutatóját 1976. szeptemberében tartotta a Gundelben, ahol erős fogfájdalmakra panaszkodott. Rothschild Klára 1976. november 13-án öngyilkos lett. Kiugrott a Petőfi Sándor utca 3-ban található 7. emeleti lakásának konyha ablakán a ház belső udvarára. Gyereke mivel nem született, rokonai és egykori kollégái igyekezték vinni tovább a szalont, amit a rendszerváltás után privatizáltak. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megteltitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!